kicsit lebornítani a bőrömet, mert... Jó idő van, meleg van nálatok? Aha, most jó, ja. Sziasztok, sziasztok. Mész ma is valahova? Ja, megyek egy szülinapra fél hétre a Mihály Fiákos barátomnak. Aztán utána nem tudom meddig leszek, vagy hogy maradok, ha korán vége lesz, akkor elmegyek valamerre. Itt Győrbe lesz a Váradi, azt hiszem 1-2 órát. Mennyit lesz Ádi a Váradi? Itt Győrbe. Aztán nem tudom, szerintem lehet átugrok oda, meglátom milyen lesz, vagy hogy bírjuk itt a szülinapi partin, tudod. Aztán 2 órát lesz a Váradi. Na, az jó. A Váradi az nagyon jó. Na, imádom. Hogyne. Itt igazi zene van a Váradinál. Utána az Ádiék meg reggelig lesznek, úgyhogy szerintem nem tudom, tényleg az a baj, hogy most nem jöhetek el úgy a szülinapról, hogy elszökök, tudod. Edzés nem lesz ma? Nem. Tegnap voltam, jót melleztem, be is durrant a bimbaja. Jó az bőven. Ja, ahhoz képest, hogy majdnem 148 vagyok. Nagyon sok. Ahhoz képest nem vagyok olyan dagadt. Ne, jó az, nem vagy dagadt. Jó forma. Sziasztok. De akkor most te hisztál ugye egy pár kilót? Ja, de hasra nem jöttem. Koszkásodik, pedig nem is hasazott ez. Hát erőlteted úgyis, tudod, a mellnél is, a hátnál is, aha. Ja. Jó, amikor eszek, akkor fölpuffat. Tehát nem vagyunk mi testépítők. Magnézium. Én is most vettem, én dupla adagot eszek reggel is, meg este. Miből? Jó. Magnéziumból? Aha. De én tablettásra tudom. Én ezt szoktam, tudod, reggel megiszom, délutánját azt igazából adni. Aha. Ja, edzés előtt mindenképpen jó az a sárta, az a kurva jó amúgy. Görcsök ellen is kurva jó. Este lefekvésnél, alvásnál is nagyon jó amúgy. Persze. Nyugtatja az ember, tudod. Igen. Mindig változtatom, Marcika. Most nitroxot iszok. Jó amúgy a nitrox. Hát ez 1000 éves a nitrox, tudod. Ja. Az a baj, hogy én nappal szoktam, de... Hozzászokik a szervezeted, és utána nem hatám egyfolytában. Meg hát az meg ti dupla adagot isztok. Vagyis igen. Milyen? Vagyis hogyan iszod meg az a nagy sat, amit te iszol, az 4 adag, nem? Vagy hogyan? Igen, azt egyszerre megiszom, és még egy olyat edzés közben. Bazd meg. Én nem hallod? Én a leggyengébbet iszom, azt a Superhero-t, tudod. Tehát tényleg az a leggyengébb. Minimális koffein van benne. Tudom, a kólás, meg ezek, tudom. Az, ja. És az pont jó, pont elég. Ha erősebbet innák, én este nem tudnák aludni, hallod. Így sem tudok, azért mert mindig kimaradni, mert nem tudok aludni. Kivel jössz jövő hét szombaton? A Jani barátom, a Veszprém barátommal. Szia, kocsák, lehet eljön a csoki is, meglátom, hogy van a kedve. De ügyvéd úr, szia Tibike. 11 éjfélig kell ott lenni. Szia Panci. Nincs messze. Hát végzel a Brandon Beach-en. Persze, hát onnan nincs messze. Menj onnan Pest. 20 perc? Azért mondom. Főleg ott este 20 perc. Ott vagyunk pikpak. Gyere testvérem, várlak. Jól van, tesóm, de akkor piázol te is. Hát, piázok, közel vagyok. Azért mondom. Megiszunk egy fantát. Ja. Vagy 2. 2 fantát. Hú, gyerekek, már Jó reggelt az uraknak, jó reggelt! Jó reggelt kívánok, mi a helyzet? Mik a helyzetek? Minden stabil, minden rendben. Na az a lényeg, itt is. Veled Játszunk egyet? Jó, minden van az. Velünk akar játszani, engem nem szeretnek a nézni. Szarrá veri a TikTokot. Velünk akarsz játszani, akkor Na gyere, játszunk egyet.
Van, mi nyerünk, de csak neked van tét. Jó, jó. 30 fekvő, csak neked van. Nyomjátok jó, 30 fekvő, jó. Nyomjátok a szívekkel, gyerekek, nyomjátok föl. Gyerekek, dobjatok be egy krokodilt. Van amúgy krokodil. Bazd meg, ez a Szergej, bazd meg. Mi lett vele? Nyerek, 2, utána megfogja, az kilép, hallod? De amikor ő nyer, 8 körön keresztül bennülök nála végig. Ilyenek csávót, bazd meg. Hát itt szoktam látni, a körúton elég érdekes nadrágokba mászkál. A picsonadrágban van az ember bátyja. A picsona be van sülve a picsonadrágba. Amúgy most én is vanok. Jó reggelt, mindegy. Megjöttünk a tyúrós királyokhoz, odafigyeljetek, gyerekek! Gyuri bátyja, köszönöm, Gyuri bátyja. Nyomjátok már, ilyenkor nem nyomjátok? Féltek a galambostól? Úgy se ver meg minket. Ember, ne küldjetek semmit, ember, a malacsába Gyerekek. játékban játszunk. Ne küldjetek semmit. Aki ott a galambosnál jöjjön át hozzám. A galambosnál azonnal jöjjön át mindenki hozzánk. Aztán küldök neki egy névre szóló edzés előtt. Azaz. Bazd meg. Osszátok, lájkoljatok, kövessetek. Meddig szoktál úgy előbátyja edzeni? Hát én ilyenkor egy órát igazából elég. És Jenő nem is edz, hát az így született. utána edzéseket tartok igazából. Á, gyerekek, malacbátyja meg akkora, mint ez a ház. A Hát most malacbátyja. diétázok, tesó. Diétázik. Ember, ne küldjetek semmit, ember. Galambostól gyertek át hozzám. Galambosra játszunk egyből 7 rózsát. Miért nem 100 darab rózsát kértek tőlem? Nem, köszönöm, Ati, köszönöm. Jaj, gyerekek. Lexi Barni, köszi. Mi a Ja, terv csak mára? Mi vicc a volt, terv persze. mára? Hát megyünk fellépegetni. Kimaradás. Ilyenek. Amikor hallod, a Dani tegnap mondta, hogy már kim van a videó. Már kirakták TikTokra. Ja, Vagy már rakják. kirakták, mint hogy komolyan mondta volna. Tudom. Igen, 2 igen. rózsa. Jaj, gyerekek. Köszönöm, Jó Évike. reggelt, Brazil, köszi. Itt a izébe hozzuk már vissza, mutassuk már meg a galambosnak, hogy nem csak ő. Gyerekek, Akarjuk, komolyan. akkor mi is. Köszönöm, Évike. Galambos meg tud verni minket, gyerekek, most ez komoly. Igaz. Letörlöm magamat a TikTokról. Halász Adrián, írjál rám privátba, és akkor segítek neked. Ingyen. Attila, köszi, Ati. Én Hát nem ezt tudok tudjuk. nekire segíteni ingyen, mert én nagyon szegény cigány gyerek vagyok. Axi, köszönöm, Axi. Köszönöm, Vivi. Jó reggelt, Nórika. Sziasztok, osszátok meg. Aki még nem kérlek, ezt kövessen be, srácok. Nyomkodjátok kijelzőt, vagy valamit. Köszönöm, Ne vagy a köszönöm galambos a meg. Eser, köszönöm. Gyerekek. Jó reggelt, Bálint. Nem, majd megver minket a legrosszabb TikTokos Magyarországon. Gyerekek, komolyan mondom, mi folyik. Jó reggelt, Köszi. Sebastian. Fú, gyerekek. Rendben, Adrián. De hallod, már az bácsi fel is jársz edzeni, nem? Próbálkozik. Most gyakorlom ezt a Az hirtelen nem jó, távol. Dani. Az a baj, én nem merem szúrni magamat, mert nagyon gyenge vagyok. Összeroppintja a testpilma vasat. Amúgy te is edzesz, nem galambos? Ja, hát most úgy vagyok, bácsi, hogy tudod, hogy most így naturban. De mire tudod- mire edzesz? De amúgy tudod, milyen vagyok, kézláb szinkron. Azt láttam az orrod, most nőtt egy kicsit orra. Igen, arra- Dániel, arra írjál is kell privátba. Elég köszönni. Sziasztok. Osszátok meg, kövessetek. Kövessétek be, skacok, a Jenő bátyját, a Malac bátyját, mindenki kövesse be, skacok. Köszönöm, Galambos. Kövessetek be. Mindenki kövesse be. Azt írják neked itt galambos, hogy mondtam rám. neked, hogy várod rendben. Itt írjuk már be a Galambost valahogy, nem tudjuk beírni a Galambost? Gyerekek, komolyan mondom, nekem van a legközel, kevesebb. Persze. Azt hiszi, hogy a Galambos bír velem. Hol Dík, bírunk bele? köszönöm, benne? Vivi. Armando, köszönöm, Armando. És komolyan gyerekek, Meg nekem van kéne, a fiúk, erősödjetek. Mi van veled, gyerek? Az nem tudom, mi az. Kövess vissza, az volt én fel a miért közösségi homályos cuccokat. Szeretném. Ez mi az a közösségi cuccok? Nem tudom, mi az. Köszi mindenkinek, skacok, tényleg köszi szépen.